Jó hideg van itt, de van kutyasétáltatós emberek is. Azt hiszem. Hogy lehet semmiről beszélni, bazd meg 5 percet egyébként, de ahhoz, hogy egyszer legyen egy olyan anyag, és össze tudjad vágni, hogy jó legyen. Azt mondjad inkább meg nekem, hogy mi a mai program. A mai program. Lejöttél ide egy motorral, de nem ez lesz motorral. A mai téma. Nem lesz a mai téma, de motor lesz a mai téma. Egy Daytona anyacég által gyártott kínai motor lesz a történet, de már ha a kínainál tartunk, egy generáció vagyunk, akkor igazából mi is megéltük azt a 90-es években azt a fajta gondolatot, hogy kínai. Azért referálta a motort félve, mert úgy voltam vele, hogy oké, egyrészt kezdjük ott, hogy robogó. Én személy szerint gyűlölök robogót szerelni. Jó, hát igen, tudjuk. Mert csak a baj van vele. Tudjuk, általában. hogy 5 perc a munka, 350 perc a bontás. Így van. Hogyha kínai sztorikról beszélünk, mi jut eszedbe? Fú, fröccsöntött játék. Szandikcipő, sportpapucs, ugrópumával, keletáruház, ahol én nőttem fel, ott rengeteg volt. Karát fashion. És akkor neked az egyik cimborád egy nagyon méltó dologgal keresett meg engem, méghozzá azzal, hogy a 35 000-es szervizét csinálja meg a motorjának. Kicsit utána néztem ennek a típusnak, amúgy félelmetes, amilyen motorokat gyárt ez a cég, és igazából én a nagyokat néztem, ami az ilyen Triumph Tigerökkel van. Ja, hogy gyártanak olyat is. Gyártanak olyat is, igen, és akkor azt láttam, hogy ugyanez a Warburg motoros 3-hengeres történet, mint mondjuk a 955i Tigernél, hogy az is egy 3-hengeres téma. Azt hiszem, hogy sok helyen Bosch elektronikázzák, és az extrák azok, ami egyébként brutális. Ezek az extrák, hogyha azt nézzük, akkor egy japán motornál biztos, hogy sokkal drágábbak. Hát néztem ezt a ilyen adventure sztorit, 3,5 millió forintba kerül, 80 000 forint regadót kér még be mellé a gyártó forgalomba helyezéssel. És az összes többiek. Nyilván ezek foglalkoztatják inkább az agyamat, mint a robogók, mert persze többet szerelek ilyen Triumphot, vagy mondjuk ilyen túromotorokat, mint egy robogós sztoriban. És olyan, tehát hogy nagyon jól néz ki, nagyon színes, szagos. Viszont én is, meg szerintem minden motoros társam abban van, hogy félve vásárolna meg egy ilyen kínai történetet. Első körben én el vagyok tőle zárkózva, viszont a 35 000-es szerviznél meg fogjuk nézni azokat a csüngő, bongó, kopó dolgokat, amit mondjuk egy 35 000-nél már azért jelentkezhet. De azért 30 000 kilométert már lement ezeken az utakon, szerintem ha van benne kínai és ha fröccsöntött, akkor az már elkezdeni. Van benne egy kis ugrópuma. az már lehet, hogy picit egy nyávogna és lenne problémája. Na, hölgyeim és uraim és a mélyen tisztelt publikum, megérkezett a Zontes testvéreknek a 300-as vagy 350-es motorkerékpára. Szerintem egyébként egy elsőre küllemre, gyere Tamás, nézzük körbe. Szerintem tök jól néz ki. Jó, a fejdomot ne nézzük, mert az volt vele egy kis baleset, de egyébként én azt gondolom, hogy így elsőre egy hatalmas dög. Tehát igazából vagyok egy 185 centi körülbelül, és nem azonos kiló, de 97 kiló vagyok. És igazából felülök erre a gépre, egy ilyen tök komfortos sztorit kapsz. Először mindig a minőségre mennénk, és nézzük meg az anyagokat, és azt gondolom egyébként, hogy egy teljesen jó minőségű dolgot kapunk a két kezünk közé. Ez jól néz ki, Nekem ez tetszik, szerintem ez egy... váltani. És akkor itt vagyunk. Hoppá, ezek a stiló, ugye? Hogy mész, mit csinálsz? Hú, ez jó. Segíts nekünk egy picit, légy szíves, milyen extrák az, amivel rendelkezik ez a... Hát, amit itt igazából látsz, nézi a gumihőmérsékletedet, első-hátsó, guminyomásodat első-hátsó. Miért vásároltad ezt a motort? Kellett egy nagyobb a Honda PCX után, és a Hondának azok a kategóriái, ami 350-es összegben sokkal magasabb volt, és ezt megláttam igazából hirdetésként, és olyan szinten megfogott a formatervezés, hogy elkezdtem utána járni, utána olvasni, utána lementem alsó némedibe, meg is nézni élőbe, és akkor azt mondtam, hogy ez nekem kell. Tök jó. Nagyon jó. Megbántad? Most már azért csak 36 000? Abszolút nem bántam meg. Elsőre tetszik amúgy nekem is a történet. Budapesti használat, Pest megyei használat, ami jellemzi a... Általában igen. Általában. Tehát akkor megkapod ezt a nyomvájus, igazi, jó magyar... Így van. Fassza. Erre meg csak annyit, hogy ez ennyi. Tehát egy durvább buli után lenyeled. Az előbb mutatta a dusán. Kormányzár a következő, nem kell szarakodjunk azzal, hogy fordítom a kulcsot és közben beigazgatod, tehát ez nekem tökre tetszik, kikapcsolod. Kattan. És ő kész. És kész.
lözár, bevásárlás után jössz, mész, pörögsz, leszállsz, felszállsz, vagy ha mondjuk futár vagy úgy munkát végzel, akkor ez egy ilyen nagyon pörgetős történet, nem, már bocsánat a latin kifejezésért, nem szórakozol azzal, hogy a kulcsoddal mi van, leteszed a motort, kiviszed a címed, vagy bemész a boltba, vagy akár amit akarsz, és utána tudsz menni, tudod csinálni a dolgodat. Na most már tényleg ígyuk meg azt a kávét. Pont azt néztem egyébként, hogy már olajleengedésnél vagyunk, semmit nem találtam egyébként rajta, tehát igazából semmiféle sprém, mocsok, akármi, bármi. Hogy ez ugyanúgy mágnesezve van ez a csavar, de semmit nem szeret össze, úgyhogy teljesen rendben van 36 000-nél. Nyilván ez jó rá van húzva. Szép tiszta olaj jön le belőle. Összességében. Na, megvárjuk, míg kicsöpög a lélek, aztán utána addig megisszuk a kávét. Egyébként gyári olajszűrő kerül rá a matematikára, és akkor úgy csináljuk, ahogy a nagyok. Felöntöm először ezt a fantasztikus olajszűrőt. Mi történik? Légszűrőzünk. Légszűrőzünk gyorsba, de nyilván ezek csak ilyen alapkarbantartási feladatok. Amúgy nem rossz minőségű a műanyag. Így látásra ezt nem mondom meg, de Jegyzem meg. nem rossz amúgy. Halkan. Törni még nem tört kifejezetten. Törni még nem tört, és igyekszünk is nem törni. Csak azt nem tudom, hogy szedik le, hogyha nem, tehát csak a tetejét nem tudod leszedni a légszűrőn, csak úgy, hogyha leszeded az alját is. Mondjuk azért ezt jobban is kitalálták volna, de ez nem felhasználói kérdés. Hát igen, ez inkább a szerelhetőség kérdése. Az egy picit azért pesti. Ez elég pesti. Eléggé. Hiányzik egy. De nem, egyébként ilyen a kialakítás, de mint hogy egy picit meg lenne égve ez a tölcsér. Nem szedjük le, mint ha be lenne ragasztva. Mindjárt hozom a levegőt, aztán Picit megfújtják. kicsikét eltakarítjuk, mert ez elég Kutya állapotban van. Nehéz elképzelni, nem tudom mikor cserélték utána ezt a légszűrőt, elég nehéz elképzelni, hogy volt, mit beszéltünk? 2000 kilométer. 2000 km után ez így néz ki. Ellenben nem csak egy sima izé megy be, nem csak egy sima szivasdarab megy be, hanem Rendes épkézláb szűrő. rendes évkézláb szűrő, 6 helyen rögzítve. A belső egyébként nyilván a szűrő, mindjárt kitakarítjuk. Picike, de amúgy nem vészesen koszos. Míg ahogy a légszűrő kinéz, nem csoda, hogy van benne egy kis port. Ezt is ki akarom takarítani. Hát innen látod egyébként, hogy rendkívül redva. Hát ez a szűrő egy fokkal jobb állapotban van, mint a másik. Mondjuk már új. Új a faszon. De csak buksi. Menet közben még itt beszélgettünk, el lett takarítva belseje, variátornál is el lett takarítva, meg azért úgy, na most már egész vállalható. Ezt így azért sokkal jobban preferálom. Mert azt mondják, hogy a minőség a brigád becsülete. És egyebek. Míg a főtengernél van ez a kis szűrő, elmostam. Azon nevettünk, hogy az nem is fekete. Kiderült, hogy kétszínű a barátunk. Kiderült, hogy kétszínű a szűrő. Na hát nem baj. Miért kell nekem erről beszélnem? Senki nem csinálja meg a hajtásban az olajcserét. Valamiért ez nem szokás. Nem tudom, hogy miért. Nem tudjuk, de biztos, hogy nem volt hozzányúlva, mert könnyen le tudtam menni a csavar, tehát nem volt beszakítva, mint az állat. Mindjárt nézzük is, hogy mi a tök van. A Mennyországból van a csavarnak a vége, olyan hosszú. Tisztának tiszta. Ugye? Merre? Kapor illata van a kajakra. Te nézd meg, na, szagold meg. Na, adj ide. Kapor. De majd mindjárt megnézzük akkor a gépkönyvében, a szervizmanuáljából, hogy mennyit ír már. Van neki. Elég Rendelkezésre is áll? elérhető, igen. Megőrülsz. Elérhető. Pedig ez némely típusnál amúgy elég nehezen beszerezhető történet. Tisztaságfél egészség, anyukám azt mondta. Akkor belehordjuk így. Nagyon komoly amúgy. Nekem ez tetszik, hogy nem kell rogyásig szedni a történetet, hanem van itt egy pár csavar, ki tudjuk venni, és hogyha minden igaz,
gumikéderestől, tokkal, vonóval. Nem, de ki kell jönnie. Ki kellene jönnie, csak ott van egy patent. Amit már az előbb is láttam, csak nem vettem tudomásul. Érdekes dolog, hogy azt nem tudom, láttátok-e, de púpra volt pakolva a csomagtér, vagy a tárolórekesz, és akkor van benne, milyen jó megoldás, van benne egy ilyen, olyan mint egy autószőnyeg, összefogtam, kivettem és kitettem oda a satupadra. És egyébként baromi király, hogy nem kell vele szórakozni. Úgy kell kiemelni. És figyelj, basszus, nézd meg! Kajakra hozzáférsz mindenhez. Hát ez nagyon király, ez nekem tetszik. Ez szerelés szempontjából nagyon jó. Szempontjából, tehát szerelő fejjel nézve azt gondolom, hogy ez, öcsém, maga a pempő. Azért van itt neves japán motorgyártó, akinél ha el akarok ide jutni, akkor hát van vele több szerelési munka. Itt meg igazából annyi volt, hogy 4 csavar kicsavartam. Hol van ebben a gyertya? Itt van a gyertya. Ez amúgy tök jó. Ott lángol, most így látni. Király. Ott van egy kis folyás, de az üzemanyag az nem annyira szép amúgy. Ott van némi üzemanyagból fakadó. Ott egyébként valószínű, hogyha ahogy a karburál helyett az injektorházról, vagy a folytószelepház vagy nincs normálisan lerögzítve, és jön bele a dzsuva, vagy ott egyébként valami, az a cső amúgy szerintem készül lecsúszni. Van egy ilyen látomásom, így azért látszódnak ám a használatból eredendő dolgok, tehát Jó, hát ez a motor azért használható. nyilván ez a motor azért az igében van véve. Légszűrőről mit tudsz, mikor volt cserélve utoljára? Az nem olyan régen. Hát már az elég szarul néz ki, ott van. Biztos, hogy nem tudom, hogy volt a cserélve, szarul néz ki. Aha, hát ez igen. Ezt tudom, ja, az már úgy, hogy belefújtam a kompresszorra. És akkor most még mérek 2 dolgot. Erre vagyunk most nagyon kíváncsiak. Egyik a sűrítési végnyomás. Betettük az aurát. Betekertem a sűrítés végnyomás mérő készüléket, és most megnézzük, hogy 36.400 km alatt vajon mekkora az érték, amit produkál a blokk. De van tekerve azt aki? Megnézem. Ez az alacsony. Ez nem olyan sok. Igen. De megy a motor egyébként, nem? Tehát, hogy Húzvén távol. Frankó, számoljuk bele egyébként az órát is, hogy lehet, hogy már az óra vezet oda, bár nem hiszem, de Az ennyi. az ennyi. Följebb nem megy. Te akkor dokumentáltad, hogy ez 6 bár körül van. Meg kell nézni a szerviz manuálba egyébként, hogy Mik az értékek? mik az értékek. Zsuváson nem rakjuk össze. Tehát ha már eljutottunk ide, most kéne beindítani. Hallod? Eddig minden rendben van ezzel a motorral. Imádom. De ez. Kérdezem a tulajdonost, aki itt van körünkben, hogy ez volt valaha a piszkába bontva és a többi. Ez úgy néz ki, mint hogy a szigetelő szalagozva lenne. De mondja, hogy eskü full gyári főnök. Ez úgy néz ki, mint hogyha gyári lenne. Tehát az ugrópuma és a szandik cipő valós. Pedig eddig minden hibátlan volt. Egyébként viccelek csak, de ez így nagyon nem tetszik nekem. De amúgy a többi az rendben van. Karát Fashion, Józsó piac, mindegy, ennyit azért betudunk, ennyit megengedünk. Valaki nem szerette volna, hogy elhagyd ezt a... Egyiket se, kifejezetten. Jó kis megtépett csavarok azért. Hú, az ilyen kiborítja a testemet. Úgyhogy a szíjad rendben van, viszont az a gyűrű ott nem jó. Sütőfutam. Mindjárt összegezdjük. Jó lesz.
Kész lett a robogó, 36 000 szerviz elvégezve. Én azt gondolom, hogy összegezve az egész történetet, hogy ár-érték arányban egyébként teljesen rendben van. Általános használatban eredendő kopásokat véltem felfedezni. Én azt gondolom, hogy ha arról beszélünk, hogy zsírúj motor és szalonmotor is most jött ki a szalomból másfél éve, azért másfél év alatt 36 000 kilométer szerintem az elég jó, tehát egy elég intenzív használatba vételnek van kitéve a motorkerékpár. Egy teljesen jó átlagos állapotban van. Én azt gondolom, hogy a pénzét megérte, mert ebben az árkategóriában a tulajdonos semmit nem kapott volna. Úgyhogy nem azt mondom, hogy bátorkodjunk venni kínait, de úgy érzem, hogy a kínai technika hamarosan el fog odaérni, hogy ahova eljutott akár a BID is, vagy ezek a új kínai dolgok, hogy nagyon igyekeznek olyan minőséget teremteni, mint amilyen minőséget egyébként a japán motorok is tudnak, és nagyon erősen közelít hozzá. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnézted a videónkat, nagyon elfáradtunk, abban biztos vagyok. A járulékos veszteséget meg leszámoljuk. Minden jót nektek, sziasztok!